a méretesebb országok, akik a következő pontokat vallják magukénak. Ez az európai háborús terv lényege. A háborút meg lehet nyerni a frontvonalon. Oroszországot le lehet győzni. Ukrajna le tudja győzni Oroszországot, ehhez Európának minden eszközt rendelkezésre kell bocsátani, fegyvert és pénzt. A ukránok ugyan nem tudják visszavenni a területüket, de megállítják az oroszokat ott, ahol most a frontvonal van, és az orosz gazdaság hamarabb fog kimerülni, mint az európai. Ezért gyakorlatilag egy anyagháborúra kell berendezkednünk. Az oroszok is égetik a pénzt a háborúba, az embert meg a fegyvert, mi is égetjük a pénzt, meg a fegyvert, az ukránok meg még az embereket is elvesztik ebben a háborúban. És ezt folytatni kell egész addig, amíg az oroszok össze nem omlanak. És akkor meg van nyerve a háború. Nem túl bonyolult terv, ez a lényeg. Két gyenge pontja van. Ezekről tettem is föl kérdéseket, és nem kaptam választ. Az első, hogy értem, hogy ez egy hipotézis, hogy mi tovább bírjuk, mint az oroszok. A történelem ezt nem támasztja alá, de induljunk ki ebből a gondolatból. Milyen hosszú lesz? Fél év, egy év, 2, 3, 4, 5? És mennyi ukrán fog meghalni? És a második kérdés pedig az, hogy és mennyibe fog ez kerülni Európának? Mert a beszélgetés egy másik pontja meg a versenyképességről szól. Nincs Európának elég gazdasági ereje, pénz kellene a fejlesztésekre, a modernizációra, ami nincs. Közben mi a pénzt elégetjük Ukrajnába. Csak az amerikaiak járnak jól, mert mi az amerikai fegyvereket vásároljuk meg. Az amerikaiak odaadjuk a pénzt, ők meg ideadják a fegyvert. Mi vesztünk ezen? Miért jó ez, és mennyibe fog kerülni? És ez sok-sok 10 vagy 100 milliárd lesz. De a háborús tervnek ez a két rubrikája nincs kitöltve. Akkor meddig tart, és mennyibe kerül. A magyar terv az egy béketerv. Azt is mondhatnám, hogy egy diplomáciai terv. Mi azt mondjuk, hogy nincs megoldása a háborúnak a frontvonalon. A háborúnak csak diplomáciai megoldása van, ezért tárgyalni kellene. Két lehetőségünk van. Vagy az amerikaiak kisöccseként követjük a tárgyalásokat, vagy önállóan tárgyalunk, mint Európai Unió az oroszokkal. Mi a másodikat javasoljuk. Ne arra szóljunk az amerikaiak után, támogassuk őket persze, de nekünk legyen saját agendánk, amikor mi tárgyalunk az oroszokkal. Ez ma egy kisebbségi álláspont, amit én képviselek. Most itt tartunk. Sikerült Zelenszky ukrán elnökkel tárgyalnia? Nem volt ilyen terv. Előkészítések zajlanak, a külügyminiszterek dolgoznak egy magas szintű ukrán-magyar találkozón, de még nincs azon a szinten az előkészítés, hogy ezt a találkozót létre lehessen hozni, ezért ez így sem jött létre. Tárgyalásnak az része, amikor még nyilvános volt, Zelenszky azt mondta, hogy még Trump elnök úr is azt mondta, hogy le kéne várni az orosz olajról, hogy ezt már később cáfolta Trump azzal, hogy a földrajzi helyzet miatt Magyarország ezt nem teheti meg. Mit gondol erről a nyilatkozatról, ugye ezt még a sajtó is láthatta, ezt a beszédét Zelenszky elnöknek? Hát nézzem, vannak országok, amelyek úgy akarnak maguknak fontosságot tulajdonítani, hogy egy náluk nagyobb országra hivatkoznak. És vannak országok, amelyek saját történelemmel, kultúrával, meg erővel rendelkeznek, nem hivatkoznak senkire, hanem elmondják, hogy ők mit szeretnének. És Ukrajna hivatkozik állandóan valakire, én nem hivatkozok senkire. Van magyar álláspont, van 10 millió magyar ember, van döntésük, és mi azt fogunk képviselni, mindegy, hogy ki mit mond itt vagy ott. Tehát nekem nem kell hivatkoznom Amerikára, meg senkire se. Zelenszky úrnak kell. Én azt finoman jeleztem már az ukránoknak, hogy mi nem szorulunk arra, hogy valaki a mi számunkra értelmezze egy másik állam vezetőjének a szavait, és általában sem szorulunk rá arra, hogy az ukránok külpolitikai tanácsokat adjanak nekünk. Nagyon köszönjük, nagyon rendes tőlük, de köszönjük, nincs rá szükségünk. Tehát hagyjanak bennünket békén, egy szuverén ország vagyunk. És valóban az a helyzet, hogy mást gondolunk a háborúról, de én megértem Ukrajnát bele akar bennünket vinni a háborúba. Tehát az ukránoknak az a céljuk, hogy az egész világot belevigyék a háborúba. Belevigyék Európát, belevigyék Amerikát, mert egyedül nem tudják megnyerni. Tehát én értem, hogy az ukrán nemzeti cél minél több országot bevonni a háborúba, de ez ellentétes a magyarok érdekében. Miért kell nekünk ennek engedni? Ezt nem akarjuk. Horvát miniszterelnökkel viszont tárgyalt, volt 2 óra. Igen, de eszkalációs megbeszélésnek nevezném. Az elmúlt időszakban kicsit felszaladtak a pulzusok, meg a vérnyomás, ez nem jó. Ez két baráti ország, mindig is kedveltük egymást. Horvátország a magyaroknak a szívében egy sajátos helyen van, 800 év közös történelem, szóval vannak viták, ezeket lehet rendezni, nem szabad eszkalálni a konfliktus, úgyhogy abban maradtunk, hogy hűtsük a kedélyeket. How did you describe the meetings went today in English? It was interesting. Even more, it was exciting.
it was not empty at all because it has some intellectual content. It's not always the case, but it has today. It was not a meeting for making decisions because decisions planned to be made in October, very end of the October in the official plenary meeting of the prime ministers. It was rather a kind of intellectual and political preparation of the important decisions. So therefore it was, you know, full of content of real ideas. So it was very exciting. Did you feel that your colleagues listened to your ideas about? Not really, not really. you know, they are convinced that they are right. You know, they have a war plan. They have a plan how to beat the Russians. Many of these countries were never occupied by the Russians. Yeah, so they don't have physical, personal experience. What does it mean to have a war with Russia? They were never occupied by the Russians. We were for 40 years, you know. So we know what is at the stake. But those guys who were never under the supervision of the Russians has an appetite to beat the Russians on the front line. We know what the war machine of Russia looks like. We don't like the idea. So we have a peace plan, but the others has rather a war plan. And that confrontation happened, how we think about the situation, how the war plan makers are thinking about the situation. So the views are very far away from each other. Hogyan látja a következő hónapokat a tárgyalás tekintetében? Nyomás lesz, tehát ugye, talán a svéd miniszterelnök mondta, hogy nyomás alá kell helyezni Magyarországot, amit én nem értek, mert miért kellene bárkit nyomás alá helyezni? Hát van 27 tagállam, tagok vagyunk. Ők akarnak valamit, mi meg nem. Jogunk van ahhoz, hogy ezt megakadályozzuk. Meg fogjuk akadályozni, hiába helyeznek bennünket nyomás alá. Egész egyszerűen arról van szó, hogy a magyarok nem akarnak egy integrációs formában lenni az ukránokkal, se a NATO-ba, se az Unióba. Tehát én azokkal a magyarokkal értek egyet, akik azt mondják, hogy segítsünk Ukrajnának, kössünk velük megállapodást, adjuk meg, amit meg tudunk nekik adni, de semmiképpen ne kössük össze a sorsunkat az ukránokkal. Miért kellene a magyaroknak a sorsát összekötni az ukránokkal, akik elvesztették a területük 1/5-ét, háborúban vannak, azt se tudjuk, hol vannak a keleti határaik, és folyamatosan egy veszélyes helyzetben vannak, ami nem szép, nem kellemes dolog, én megértem őket. De miért kellene tagsági viszonnyal összekötni a magyarok sorsát az ukránokkal, amikor ez veszélyes nekünk? Ebből nekünk csak bajunk van, mi csak veszítünk. Ez nem jó. Miniszterelnök úr, a lengyel miniszterelnökkel volt egy csatája a közösségi médiában, és abban nekem az jött le, hogy ez az Európai Unió politikája tulajdonképpen egy zéró összegű játék felé tolódik el. Ön szerint milyen mozgástér nyílik ilyen körülmények között? Tehát hogyan lehet folytatni az együttműködést? Hát ne, ugye ez egy ideg arc, és ki kell tartani. Tehát egész egyszerűen nem értek egyet a war plannel. Szóval Brüsszelnek van egy háborús terve, és a magyarok azzal nem értenek egyet. Nem akarunk háborúba menni, nem akarunk katonákat küldeni, nem akarunk fegyvert küldeni, és nem akarunk pénzt küldeni. Helyette meg akarunk állapodni az oroszokkal, nem csak Ukrajnáról, hanem egy átfogó európai biztonsági építményről. Mi ebben vagyunk érdekeltek. És itt vannak, akik háborút akarnak nyerni, de hát ez nem a mi jövőnk, ez nem a mi útunk, ez nem a mi gondolatunk. Voltak olyan európai vezetők, akik közelebb kerültek a magyar állásponthoz? Not really. Nem. We got a very educative presentation on behalf of the Prime Minister of Belgium. That was not promising. But will you try and block it? Will you try and block it? No. The question is, whose money is that? So if it is money of somebody else, Hungary will never touch it. Fine, but You know, we are not stealers, you know, so it's, you know, this money is not ours. So. Have you spoken to Zelensky today? Have you spoken to Zelensky? No, I don't. Prime Minister, on the answer confiscations. So, you don't like it, but will you try and block it? The Commission thinks that they can move to approve the rollover of sanctions on QMV. You will have a say on that. Will you try and block the assets plan, or will you let them get on with it, but Hungary won't be part of it? So Hungary will never part of any decision which would take away of money of somebody else, that's sure. Okay. Do you believe Donald Trump should get the Nobel Prize? He hasn't solved Russia and Ukraine yet. He deserves it. He deserves it. No question of it. Voltak olyan közös pontok, amiről tudtak állapodni? Too many questions on your side. So is there anybody else? Will you give a guarantee to Belgium? No, that was a very important point of your Prime Minister, which was a very, you know, it was intellectually very high-level discussion on that.
may I say, as a lawyer as well, and not just politically, but legally. Okay. And he explained that Belgium needs a mutualization of the responsibility. No way. We are not part of that deal. We will never touch upon of money of somebody else. Therefore, if the European Union decides to touch upon and take away the money of somebody else, we will be not part of that move, definitely. So we don't have any responsibility in the future for that move. Prime Minister, but you're not... Yeah, no, I got your question. Please Please be happy with my answer. You are saying that others have a war plan, you have a peace plan. Do you think they should be scared of Russia, and are you scared of Russia? We belong to the European Union and we belong to NATO. If you're a member of NATO, which means Turkey, United States, Germany, France, UK, what the hell would we threaten of, And we are a member of European Union, which is far strongest than Russia. Why we should be afraid of? No, we are not. Okay. Sorry, but what about Ukraine? Do you still think? What about? Do you still think it's a bad idea that Ukraine will be a member of the EU? No. Very simple. In Hungary, we had a referendum. People decided. They said we would not like to live together with the Ukrainians in the same integration format. Neither NATO, neither European Union. Full point. Why is that? Because if you are together with the Ukrainians in one integration form, the Ukrainians will bring the war in, because Ukraine is in war. So if they join to integration, we will be also part of the war. That's first thing. The second is plus if they join us. It means that all the money what we have and which is necessary to remodernize or modernize and reconstruct the European economy, instead of that, would go to Ukraine. We don't support that idea. Thank you very much. With Donald Trump at risk because of your import of Russian oil. Has he? No, there's no pressure on you. He hasn't asked you. No, there's no pressure. We're a sovereign country, You're good friends. He hasn't called you. There's an idea to kind of circumvent your veto to change the voting from procedure is regulated legally very clearly. Unanimity, and we don't support Prime Minister, has he called you? Consider a membership for Ukraine in the European family? Yes. Quick question on the flotilla.